Szeretettel köszöntöm Önöket, a Nálatok Mizu legújabb adását látják. A mai témánk milyen az élet nagycsaládosan. Én azt hiszem, hogy egy nagyon jókedvű beszélgetésnek nézünk elébe, pedig igen komoly embereket hívtam. De majd meglátjuk, hogy mennyire komolyak és mennyire másak az életben, mint mondjuk a mindennapokban, a munkájukban, a hétköznapokban. Szeretettel köszöntöm a stúdióban Rába Henriettet, kolléganőnket, Hettit. Köszöntelek én is benneteket itt a stúdióban. Szauter Ákost, a Szépfő ZRT vezérigazgatóját. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és Steigerwald Tibort, a Deponia Nonprofit Kft. Ügyvezetőjét. Köszöntök én is minden kedves nézőt. No, hát mielőtt beültünk volna ide a stúdióban, már igen, csak jókedvűen kezdődött itt közöttünk a beszélgetés. Ha jól tudom, ti mindannyian ismerősök vagytok. Így van ez? Igen. Hát valakivel csak munka kapcsán vagyunk ismerősök. Hát Ákossal meg már 10 éves korom óta ismerjük egymást, úgyhogy ővel már régebb óta. De nem mondjuk meg, hogy az pontosan hány éve. És hogy jöttetek össze? Majd azt beszéljük meg, hogy ugye most itt a fő témánk az, hogy nagycsaládosok vagytok mindannyian, és hát nem akármilyen nagycsaládosok, mondhatnánk azt is akár, hogy extrém nagycsaládosok, hiszen hát nálam 3 is már soknak hangzik, nekem 2 gyermekem van, de hát nálatok itt 4 és 5-6-6, mondjuk így, és ezt majd kivesézzük, hogy hogyan áll ez össze. Beszéljünk egy picit, mondhatjuk. Nem csak, hogy ezzel kapcsolatban, hogy itt elmondtad a számokat, eszembe jutott egy történet így az Ákosékkal kapcsolatban, hogy amikor nekik még csak 4 gyerekük volt, most már ugye 60, akkor azon gondolkodtam, amikor nekem még csak 2 volt, hogy az Réka hogy bírja az ő felesége, hogy 4 gyerekkel milyen lehet az élet, és aztán hát nekünk és is neked is annyi lett, igen. Hát, hogy 6-tal milyen lehet? Hát. Na, kezdjük az elején. Hát most így, hogy te vagy a hölgy vendégünk, és én azért ismerlek, de, és tudom nyilván a hátteredet, de azért meséljük el a nézőknek, hogy ugye neked 4 gyermeked van, és azért, hát nem is tudom, 17 végén csöppentél vissza a munkába, ha jól emlékszem? Igen, azt hiszem, hogy igen. Valahogy így, tehát, hogy most már egy jó ideje ismét dolgozol közöttünk, és tényleg a napi rohangálás az megvan, hogy ez mellett azért 4 gyereket nevelni nem lehet egyszerű. Mesélj egy picit a gyermekeidről. Hát nagyon nem egyszerű. Tényleg, amikor azt gondolom, hogy azért olyan munkát végzünk, mint a tévén, hogy azért oda kell figyelni, és minden mellett azért nekem 4 gyereknek a koordinációjára kell figyelnem. Mert igaz, hogy van egy fantasztikus férjem, aki nagyon nagy segítség, meg ő is el tudja vinni a gyerekeket A-ból B-be, sőt már van, amelyik nagy is el tud jutni A-ból B-be, meg edzésekre. De azért bizony nekem kell mindent gondolkodnom, hogy akkor kinek mikor van edzése, hova kell, és akkor én ezeket mind elmondom a férjemnek, hogy akkor kinek hánykor van az edzése, és hova kell eljutni. Tehát leginkább én követem. Úgyhogy néha ez ilyen, tehát tele van a fejem ilyen mindenféle időpontokkal és gyerekekkel, hogy akkor kinek hova kell mennie, és hogy odaérünk-e. Tehát egy ilyen külön stressz ez így azért, igen, az életben. Igen, és folyamatos pörgés mind az amellett, hogy öröm is. Igen. A nemekről beszéljünk mondjuk el a nézőknek, hogy milyen nemű gyermekeid vannak, és hány évesek? Van egy kisfiam. Aki már nagy. Igen, aki már 17 éves, van 3 lányom még, egy 15 éves, egy 12 éves és egy 8 éves. Úgyhogy már gyakorlatilag elég nagyok mindegyik. Akár már lehetnének mindannyian önállóak és önjáróak, de azért ez még nem mindig van így. Ákos, nálatok 6 gyermek van. Igen. Hát gratulálok hozzá. Hát négy fiú az elején, és utána 2 lányom. És hát a fiaim ők 19, 17, 15 és 13 évesek, a lányok pedig 11 és 8. Az igen. Még észben tartani is nehéz egyébként. Igen, számolt egy fél órát. Mindig egy fogas kérdés, hogy hány évesek a gyerekek. Általában az évszámokat szoktam tudni. De az is csak sorrendben. Tehát, hogyha már valamelyik középsőt kérdezik, akkor már végig kell gondolnom, hogy akkor hogyan vannak sorrendben, és akkor tudom az évszámot. Igen, ez nem mindig egyszerű. És nálatok? Mielőtt bejöttél, én általában akkor az évszámokat nem tudom. Mi Ákossal a hétköznapok során is csomószor tapasztaljuk, hogy egy fordítva vagyunk, vagy bekötve, vagy ebben is úgy látszik. Én általában azt tudom, hogy hány évesek. A legnagyobb 23, a legkisebb másfél, és hát közötte föntről lefelé 19, 17, 6, 3, majdnem 4, és ugye a másfél éves. És, nem és a nemek is fordítva vannak, nálunk 4 lány és 2 fiú, illetve nálunk ugye a mozaikosodás is megfigyelhető, ez az enyém, tiéd, miénk. Az első házasságomból van a 2 nagy gyerkőc, a nagylány és a nagyfiú. Van a feleségemnek az előző házasságából egy nagylánya,
és akkor három pici, ők már a közös gyermekeink, ott két lány és egy fiúcska. Hát igen, ezt mondjuk még így végighallgatni sem volt egyszerű, igen. De hát az mellett, hogy ennyi gyermeketek van, nagyon fiatalosak vagytok, nagyon lendületesek vagytok, és hát nagyon komoly felelősséget teljes munkátok van mindannyiótoknak. Hogyan tudjátok a családot és a munkát összeegyeztetni ennyi gyermekkel? Nehezen, bár azt gondolom, köszönjük szépen, hogy fiatalosak vagyunk. Szerintem talán mondhatom is mindannyiunk nevében, hát hogy annak is érezzük magunkat. Nehezen. Tehát azt azért én bevallom, lehet, hogy többiek másként vallanak, azért nehéz összeegyeztetni. Szerintem mai modern családokban azért az jellemző, hogy már ezek a régi szerepek, hogy anyuka neveli a családot egyedül, vagy a gyerekeket, és mindent otthon elvégez, hát azért ez ma már nem annyira divik, úgyhogy én magam igyekszem segíteni a feleségemnek, aki egyébként nagyon csodálatosan rendezi a gyerkőcöket, meg a háztartást, de azért ennyi gyerkőc, az igaz, hogy csak négy van egy fedél alatt velünk, de azért ezt rendezni nem túl egyszerű. De azt gondolom, hogy így közösen azért elrendezgetjük őket, úgyhogy ez rendben van. Mellettük, Heti? Én azon gondolkodtam, hogy azért, hogy fiatalosak vagytok, hogy tudom, hogy ti azért jártok sportolni. Na most én nem tudok nekiállni még egyedül futni sem, mondjuk max otthon a futógépen, hogyha időnként ráveszem magam, mert hogy szerintem azért egy férfinak könnyebb, valamelyest könnyebb azért ez a gyerekek melletti munka, még egy nő, tehát én hazaérek a munkából, mondjuk ha déltől dolgozom délután egy estig, és hazaérek, nekem akkor is nekem kell adni a vacsorát, nekem kell nekiállnom főznöm másnapra, mert hogy a gyerekeink nem benn lesznek az iskolában, hanem mi főzünk, vagy én főzök nekik, és akkor időnként szegény meg is kapja a férjem, hogy hát ő is néha segíthetne, és néha valóban segít, de azért a legtöbbjét azt én csinálom. Tehát, de most csak erre részre értem, tehát a házi munkában ő is, meg a gyerekek is részt vesznek. De hogy ez a főzés, meg a vacsora, meg a minden meg legyen, ez azért az én feladatom. Na és akkor emellett már így nagyon így a futás, meg a sport nem fér be. Sajnos. Viszont ugye azt azért lehet róla tudni, hogy nálunk azért nem egy ilyen hétköznapi 8-tól 4-ig munkánk van, és ugye nagyon sokszor hétvégézni kell, ügyeletesnek kell lenni, tehát hogy azért ehhez meg kell egy jó társ is, aki ezt így ebben támogat, és ugye az, hogy mondjuk estéket nem vagy otthon, és ő kell, hogy rendezze a gyerekeket, tehát ott azért valamelyest átveszi a szerepedet. Nem is menne egyébként a segítsége nélkül. Tehát az, hogy olyan nyugalommal indulok el egy szombati vagy vasárnapi munkába, vagy egy déltől estig tartó munkába, vagy a múltkor például este 3-12-kor értem haza egy forgatásból, reggeltől nem voltam otthon, annyira nyugodt vagyok, mert tudom, hogy ő otthon van, és hogy ő összefogja őket, és hogy csinálnak programot, hogy ne unatkozzanak, meg hogy így minden megvan. Enélkül szerintem nagyon rossz lenne. Tehát nem tudnék ilyen nyugodtan eljönni munkába, vagy nem lenne ennyire jó bejönni. Nálatok? Hát ugye nem egyszerre jött a 6 gyerek. Tehát azért, ahogy egyesével szépen sorba jöttek, én úgy gondolom, mindig fölnőttünk a feladathoz. Tehát akkor éppen az volt az adottság, és én ezt nem érzem annyira nehéznek és logisztikailag nagyon problémásnak ezt a dolgot. Jó, mondjuk az kétségtelen, hogy egy gondviselésszerű dolognak élem meg, hogy itt dolgozhatok Fehérváron. Mert mondjuk ugyanezt Budapestre járva, Budapesten dolgozni, dolgoztam korábban azért úgy, hogy naponta följártam, tehát azért egy egészen más állapot lenne, de így viszonylag jól be tudjuk osztani, meg ahogy mindig egy-egy feladathoz kell csak alkalmazkodni, egy-egy gyerekkel lett több, és annak a gondjait kellett kezelnünk, illetve ezeket a dolgokat beilleszteni az életünkbe, így azért én nem érzem azt, hogy olyan nagyon nehéz lett volna. Több gyermeket vállaltatok, mint mondjuk az átlag, az minek köszönhető? Itt tudom, hogy nálatok azért van itt olyan jellegű indítatás, ami fölülről jön. Ha jól gondolom. Vagy nálad ez nem pont ebben mutatkozik meg? Lehet, erre is visszavezethetném, de alapvetően nem. Tehát nem volt ilyen, hogy azért szeretnénk nagy családot, mert mondjuk keresztény családban nőttünk fel, mind a ketten. Nem tudnám megmondani, hogy honnan jött egészen pontosan, viszont az biztos, ugye a feleségemnek 3 testvére van, tehát ő nagy családból származik, én nem, nekem egy nővérem van, de azt tudom, hogy amikor mi ténylegesen a feleségemmel megbeszéltük, hogy hány gyereket szeretnénk, akkor mind a ketten azt mondtuk, hogy 6-6, és akkor így kiegyeztünk ebben. Ez tényleg így volt, emlékszem rá, hogy mondták az Ákosék, hogy 6 gyerek, és akkor meglett a 6., és akkor viccelődtem, hogy na, és akkor Ákosék mondta, hogy megmondtuk, hogy 6. 6.
Nálam egyébként igen, tehát hogy a hívők vagyunk, és hogy azért szerettünk volna 4 gyereket, mert így a férjemmel együtt az volt, hogy akkor 4. És aztán nekem nem sikerültek annyira jól a szüléseim, úgyhogy én mondtam, hogy a harmadik után ne haragudj, nem tudok többet vállalni, és el is fogadta, hogy nem. Aztán véletlenül megfogant a negyedik, tehát hogy ez egy jó Isten ajándéka, hogy akkor mégiscsak, és egy csodás szülés volt az utolsó. Tehát, hogy egy akkor ilyen, még ajándékot amit az ember mindenkinek kíván, igen. És nálatok? Hát én jó régen, amikor mielőtt az első gyerkőc megszületett, azt gondoltam, hogy egy lesz. És ezt komolyan is gondoltam. Aztán utána tudatosan egyébként, tehát tervezve jött a következő gyerkőc. Aztán utána ugye szétváltak az útjaink az első feleségemmel, és akkor a második feleségemmel találkoztam, nyilván akkor még nem volt az. Akkor mi úgy találkoztunk és költöztünk össze, hogy se házasság, se gyermek. Ehhez képest ugye, ugye hozott is egyet, tehát ő volt a harmadik, és akkor bár azt követően már tudatosan, tehát eldöntöttük, hogy lesz először egy, aztán utána legyen még egy, és az utolsó pedig hasonlóan ajándékként érkezett, azért mi sem tervezünk többet. Ez így pont jó. Ez a páros szám, ez egy jó szám. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, ugye most itt azért nálad még van pici, igen. De hogy én például a saját gyermekeimből kiindulva, én most egy kicsit már úgy kezdek fellélegezni, hogy most már de jó, hogy vége van ennek a kisgyerekes létnek, és hát azért ahol ennyi gyermek nyüzsög egyszerre, ott azért szoktak lenni gondok, problémák, nem tudom, ne adj Isten. Milyen, tehát arról meséltek, milyenek a gyerekek? Ütik, verik egymást, vagy elbabáznak egymással a lányok, vagy régen ugye... mikor még kicsik voltak, hogy volt ez, hogy működött? Tényleg az nagy igazság, hogy minden gyermek különböző. És cáfoljatok, vagy erősítsetek meg, de ezt én abszolút alá tudom írni. Tehát 6 gyerek és 6 teljesen különböző karakter, és mindegyiket más érdekli, mindegyik mással játszik, egymással is másként játszanak. Ugye most már azért nálunk az látszik, hogy a nagyok és a kicsik, tehát amikor a 23 meg a 19 éves játszik a másfél évessel, tehát ez is egy nagyon, nagyon érdekes, vagy ahogy alulról a második és a harmadik, akik úgy igazán jó tesónak látszanak, ennek ellenére, hogy jó megverik egymást, ez is abszolút tapasztalható, tehát minden van, és ezt szerintem nagyon jó megélni a hétköznapok meg a hétvégék során is. Ez egy tök jó dolog. És egyébként nincs olyan, hogy, vagyis hát, illetve úgy teszem fel a kérdést, hogy van-e olyan, hogy mondjuk ketten tudtok lenni a párotokkal? Tehát, hogy egy kicsit úgy gyerekek nélkül, és akkor, mert nálam például, amikor ilyen van, hogy a gyerekek nincsenek ott, akkor egy kicsit úgy élvezem, és aztán utána így előjön, hogy de hol van a nyüzsgés, hol van a minden, ami ugye vele jár? Hogy vagytok ezzel? Hát mi most abban a szakaszban vagyunk, amikor a gyerekek így részben repülnek már kifele, ugye 2 fiam is Pannonhalmán van. Ráadásul ők most itt a vírusnak köszönhetően be is vannak zárva rendesen, tehát majd az őszi szünet az első alkalom, amikor hazajöhetnek. A legnagyobb fiam, ő egyetemista már, tehát gyakorlatilag így hirtelen lecsökkent a léce, mi már ezt érezzük. Tehát amikor nem annyian vannak otthon, és mondjuk nem annyian üljük körbe az étkezőasztalt, tehát ez is már egyfajta, mondhatjuk azt talán, hogy könnyebbség. Hát a másik oldalon megvan az a nehézsége, hogy tartsuk ugyanúgy a kapcsolatot a kicsikkel, nagyokkal, mindenkivel, hogyan tudunk velük folyamatosan, vagy az ő irányukba is azt a szeretetet közvetíteni, amit egyébként akik otthon vannak, azoknak könnyebben át tudunk adni. Tehát igen, meg lehet ezt élni. És hogy a kérdésedre válaszoljak, hát nekünk akkor van igazándiból ilyen kettes időnk, amikor hát vagy egy-egy estére el tudunk szabadulni, most már ott tartunk, hogy a nagyok tudnak vigyázni a kicsikre, olyan szinten is, hogy most már felelősen ott lehet hagyni őket, és nem gond, hogyha elmegyünk. Illetve hát mi azzal kísérleteztünk korábban is, hogy a gyerekeket így megosztva megpróbálni nagyszülőknél elhelyezni mondjuk egy hétvégére, amikor el tudtunk menni. Nálunk egyáltalán nincsen ilyen. Tehát, hogy mi nem is tudok olyan időt mondani, amikor nem a gyerekeinkkel. Tehát abból a 4-ből mindig egy velünk van, azt tudni. Tehát, hogy nem egyszer volt, most nem olyan régen, hogy nem, és annyira fura volt. Tehát, hogy így nem tudtuk, hogy most mi van. Uratkoztatok. Tényleg, ez nem olyan régen volt. És hogy igen, tehát, hogy mi mindent a gyerekeket, de úgy, hogy még a házasság évfordulónkat is a gyerekekkel együtt szoktuk megünnepelni, hogy elmegyünk valahova, és beülünk.
Mert egyébként én hallok olyat, akik annyira a gyerekeikkel ilyen majom szeretetben élnek szinte, mondjuk mindenki, ti is, én is, de hogy van olyan, aki nem akar mondjuk szabad hétvégét. Tehát egyszerűen azt mondja, hogy nekem nincs erre szükségem. Hát ezt én elképzelni sem tudom, de bizonyára van ilyen. Hát ebben nekünk sincsen túl jó dolgunk, velünk is szinte állandóan van valaki. Az én szüleim máshol is nem tudnak segíteni, feleségem szülei pedig ők erdélyek. Úgyhogy most ebben az évben még egyáltalán mondhatom, hogy nem, vagy csak nagyon-nagyon rövid időre találkoztunk, nem is tudtak jönni segíteni. Úgyhogy velünk is mindig, csak nem egy, hanem velünk van, vagy négy egyszerre. Úgyhogy ez azért egy nagyon-nagyon embert próbáló, és azt gondolom, hogy házasságot is próbáló, kipróbáló probléma. De meg kell oldani. Tehát szerintem ez egy fontos cél. Nálunk egyébként az volt most a baj, vagy a probléma, vagy nem tudom, ami így egy kicsit felborította az életet, hogy ugye így a digitális oktatás, hogy otthon voltak a gyerekek, jó sokáig fönt voltak, és akkor így ugye egész nyár így telt el, most próbálunk már visszaszokni, de hogy ez a full reggel, nem kora reggel, tudom, mondjuk 10-től este, vagy éjjel, tudom én, egyig. És hogy így tényleg így ez a nulla, tehát semmit nem tudtunk a férjemeket, most már kezd visszaállni, tehát hogy most már azért tudunk kettesben is lenni, de hogy azért az úgy nem volt túl jó. Beszéljünk egy picit a családi életetekről, hogy kell elképzelni nálatok azt, amikor így együtt vagytok. Mondjuk esténként, vagy például mondjuk egy hétvégi napon, mondjuk szombat, vasárnap, bármi. Hát nálunk ez azért, mivel vannak kicsik is, meg egy egész kicsi, azért ez elég ürcös. Tehát nálunk korán indul minden nap a nappal. Most már egy ilyen, lassan egy hónapja a legkisebb, nagyjából reggel 4-kor, vagy hajnal, vagy éjszaka 4-kor, kinek hogy, indítja a napot. 4-től 6-ig úgy már fölébreszt minket, még nem kell fölkelnünk, de 6:00-kor, mint a svájci óra, valakinek legalább ébrednie kell vele, tehát fel kell kelni. Uh-huh. Ki kell menni a nappaliba, és ott valamit ki kell találni. És akkor készül a kakaó nagy mennyiségben, megszokotthoz képest nagyobban, aztán utána reggeli, akkor elkezdenek sorban szállingozni, nagyon érdekes, ugye megvan a sorrend, hogy nagyjából ki, hogy kell fel. Kor időben is. Igen, tehát azt mondom, hogy a négyet vizsgálva, igen, a legkisebb legnagyobb kell a legkésőbb. És a legnagyobb kell a legkésőbb. Tehát, és akkor utána egy közös reggeli. Nálunk az étkezések azok szerintem tök jók. Tehát ez a, mindenkitől hallom, és nálunk is így van, hogy ezek az együtt étkezések, ezek a legjobbak úgy általában szerintem minden család életében. Hát még amikor sokan vannak, vagyunk. Azért ez sem egyszerű. Tehát szerintem nincs olyan perc, ami fent létünkben, amikor gyerekekkel vagyunk, amikor anya, apa, ez igen. Ne lenne. És mint hogyha felhúzták volna őket. Borzalmas. Nyugodtan. Ugyan ezt szoktam mondani. Borzalmas. Nagyon-nagyon nehéz, tehát nekünk az étkezés is általában valamelyikünk, vagy még inkább mindketten ugrálunk. A gyerekek kénye kedve szerint, tehát ez azért megvan, úgyhogy ez egy nehéz dolog. Aztán utána jön a dél, utána valaki alszik, valaki nem alszik, csendes pihenő, többit elfoglalni. Ki tudod használni ezeket az időket, hogy valamelyik mellé oda nem, plusz, nekik figyel... csendes pihenő. Ja, az nektek nem. Nekünk akkor sokszor pakolás vagy a fentlevőkkel kell foglalkozni, tehát nekünk nem nagyon van nappal pihenés, úgyhogy én szerencsésebb vagyok, én viszonylag kevés alvással beérem, nekem egy 6 óra elég, még talán kevesebb is. Feleségem az jobban szenvedettől, ő viszonylag nagyobb alvó lenne. Lenne. Úgyhogy nekünk de rendkívül mozgalmasak a nappaljaink. És akkor mondjuk szoktatok együtt elmenni kirándulni, családi programot, mennyire könnyű egyébként tervezni? Nehéz azt is, de azért szerintem megoldható, tehát azért ez nem annyira veszélyes. Plusz még most mi nyáron még egy kutyát is beszereztünk, tehát ne legyen elég. Akit most már látom, hogy ő ilyen legalább félig családtag lesz, még őt is be kell tenni az autóba, tehát azért Ákosik is, mi is nagy autóval járunk, mert egyszerűen a létszám miatt muszáj, tehát mindenkit begyömöszölünk, meg ugye összepakolni, a kicsinek pelenka, meg a minden csereruha, tehát ez vissza tudod képzelni magad szerintem egy pillanatra. Egy komoly szervezést igényel. Igen. Tehát akár csak bejönni a városba egy sétára. Igen. Kis bicikli, közepes bicikli, babakocsi, ruha, kutyakertre, roller. Igen. Nálatok milyen a családi élet?
Hát nálunk a hétköznap az elég korán kezdődik, vagy korán kelünk, és hát általában a legkisebb az, aki a legnehezebben kell fel, tehát hogy ma reggel is volt egy őrület azért ezzel kapcsolatban, hogy már nagyok már mennének, mert reggelitesi van, meg mit, tehát hogy ott be kell érni, és akkor szegény picikelt, ő meg nem tudja magát kipihenni, úgyhogy ő még úgy próbálgat aludni, na de nagyon gyorsan be tudunk egyébként érni reggel, úgyhogy nálunk a reggelek azok ilyen, még a vasalás, még a reggeli készítés, még hogy mindenkinek meg legyen a cucca, ne maradjon otthon semmi, mert azért ilyen is van, hogy otthon marad valami, és akkor telefonálnak, hogy akkor most az hiányzik. A hétvégek azok sokkal nyugodtabbak, bár mondjuk minden négy gyerekünk kosárlabdázik, abból kettőnek komolyabb meccsei vannak, mert U18-ban játszanak, meg az egy a lányom még U16-ban is. És például most a hétvégénk is egy ilyen eszeveszett rohanás volt. Tehát, hogy közben a nagyfiam nyelvvizsgázott, úgy volt, hogy szombaton 9-re bement nyelvvizsgázni, 11:30 vagy 27-kor ment érte a férjem, de már tartott a meccs, amire átvitte, a második fél évődöt lejátszotta. 38-kor ért véget a meccs, 50-kor már laborba kellett ülnie, utána ebéd és este meg itt meccse volt, tehát ez egy ilyen full erőltetett menet volt, közben a lányom Debrecenben volt kéttapos tornán, tehát hogy ilyen, tehát amikor ezek a meccsek vannak, akkor mi azért jól elfáradunk. Pedig ott se lehetünk, hogy megnézzük a meccset ugye most a pandémia miatt, de tehát szállítani azért kell őket, úgyhogy nekünk ez ilyen. És amikor nincs meccs, meg nem sportolnak, vagy olyan nincs egyáltalán? De olyan van, akkor azért tudunk együtt lenni meg. Hát mondjuk annyi, hogy most a 17 éves, ő már azért szeret elmenni pulizni. Ez is egy ilyen furcsa helyzet egyébként, amikor már elkezdesz aggódni a nagyért, aki egyébként fiú, de hogy eljár bulizni, és hogy ott, és mikor ér haza éjszaka, és hogy tehát, és gondolom, menni fönt kell érte, vagy ott alszik a papánál, tehát hogy ez a, igen. Még az utazásról, hogy nem tudom, hogy én hogy vagytok vele, pont a hadgyerek miatt szoktunk rajtatok gondolkodni, vagy szoktunk rajtatok gondolkodni, hogy így, ha hotelbe vagy apartmanba szeretnénk menni, hogy így azt kell, nem, főleg, hogy a hotelbe, de nem drága a hotelbe, hogy két szobát kapunk már ugye ennyi gyerekre, és hogy ki akar két szobában lenni, mindenki együtt szeretne lenni. Nem tudom, hogy nálatok ezt hogy szokott megoldódni, de általában most már mindig ugyanarra a helyre megyünk, ahol tudjuk, hogy egy nagy apartman részt kapunk. Mi nem akarunk együtt lenni. Ja, bocs. Hát mi most, de tényleg, tehát például most, amikor voltunk nyaralni, akkor nálunk már három szoba játszott. Tehát volt a fiúknak egy szobája, a lányoknak egy szobája, meg nekünk külön egy szobánk. Ja, akkor így nem, de elég nagyok, én úgy gondolom, a gyerekek ahhoz, hogyha valami bajuk van, akkor átjönnek, átkapognak, egyebek, és teljesen jól működött a rendszer. Akkor jó, nálunk ez nem ilyen. Hát irigyésre mert volt. És egyébként nálatok milyen a családi élet? Hát nálunk eléggé szabályozott. Kiszabályozza. Lehet, hogy ez belőlem kiindul, de nem, ez közösen, tehát azért ezt megbeszéltük a feleségemmel, és közösen próbáljuk ezt végrehajtani, de eléggé határozott rendszerint mennek a dolgok, tehát mindennek megvan a maga ideje, és annak a szabályozottsága, tehát akár az esti lefekvési programnak is megvan, hogy hát most már nem annyira, mert nincsen otthon annyi gyerek, de korábban ez volt, hogy 6 órakor indul a fürdési program, hogy mindenki 7 óráig lefürödjön, utána a közös estéma, utána vacsora után meg volt, hogy aki nem fejezi be 7 óra 50 percig a vacsorát, akkor is föl kell állni az asztaltom, 7 óra 50-től már fogmosás van, és 8-kor mindenki ágyban, és még aki tudott olvasni, és már most már mindenki tud olvasni, az 8:30-ig még olvashatott. Na most itt főleg a nagyok miatt már azért lazult a fegyelem, mert azért ők már tovább fönn vannak, meg, de mondjuk ez a szabályozottság viszont úgy gondolom, hogy annyiban jó volt, vagy jó alap, hogy ezt most is hozzák, és visszik, és éljük tovább, és nálunk ugye az étkezéseknek nálunk is nagy szerepe van, tehát amikor lehet, akkor közösen próbáljuk. Mondjuk a reggeli az, ami egy kicsit így nehezebb, főleg hétvégén, amikor hát nálunk is így össze-vissza a reggel 6 és dél között kelnek a gyerekek, amikor éppen eszükbe jut. De mondjuk az ebéd az mindenképpen, vacsora is lehetőség szerint közös, hogy legyenek ezek a biztos pontok az életünkben. Nálatok egyébként van segítség? Igen, tehát igénybe tudunk venni, hogyha arról van szó, nagyszülői segítséget, illetve hát nekünk van egy gyerekvigyázónk is, akit szoktunk hívni, hogyha elmegyünk, de most hát ugye az ő szerepe is, de egyrészt a vírus miatt is egy kicsit csökkent, másrészt meg az, hogy megnőttek a nagyok, és tudnak vigyázni a kicsikre, meg a kicsik is már nagyok, innentől is már önállóan is már vannak, tehát innentől kezdve ez valószínűleg egyre inkább háttérbe szorul. Ugye hát ti említette a sportolást, ti azért sportoltok. Téged szoktalak néha látni a bregyóban futni, de gondolom, hogy ezen kívül is még van. Hogyan próbáljátok meg kiadni a gőzt egyébként? Van-e mondjuk akkor, ha nem sportolsz, bármi olyan hobbi, vagy tényleg a sport?
Én világéletemben sportoltam, az utóbbi években azért így a munka, a család mellett ez azért nem könnyű, ha nincs segítség, meg szeretnék otthon segíteni, már pedig szeretnék, akkor azért ebbe így nehezen fér bele. Ha van lehetőségem, akkor ide, ugye szerencsére itt a Regió szomszédságában dolgozom, átsétálok, és akkor időnként azért heti két alkalommal jó lenne, és mondjuk nagyjából talán sikerül is. Hobbi, ez egy sokkal kedvesebb téma nekem most. Két éve kezdtem el dobolni. Ez a gyerekkori vágyam volt nekem, tehát gyerekkoromban én ugye a saját kis világomban én egy együttesben doboltam. És feleségem ebben segített, mert két évvel ezelőtt, egy évvége tájékán keresett nekem egy dobtanárt. Nem egyeztettünk, mondhatom, hogy karácsonyra ez volt az egyik ajándék. És azóta lelkesen járok. Úgyhogy most nagyon várom, mert szeptember volt a nyári szünet. Ugye ez az idei helyzet, ez eléggé felrúgta a menetrendet, és jövő héttől kezdődik. Tehát akkor te eljársz tanárhoz, én nem otthon dobolsz? Heti egy alkalommal tanárhoz járok, igen, és igyekszem készülni, ez is piszok nehéz, mert hát megint csak az elfoglaltságok miatt, úgyhogy igyekszem talán este 9-től, akármeddig, ha tudok, akkor van egy kis helység otthon, egy dobfelszerelés, úgyhogy akkor csépelek. És akkor kellőképpen hangszigetelt, hogy a gyerekek tudjanak aludni? Igen. Meg mi olyan helyen lakunk szerencsére, ahol a kecskék és birkák a szomszédok, tehát mármint, hogy állatok. és így nem zavarunk igazából senkit, és így akkor lehet. Ez egyébként egy nagyon jó feszültség levezető. Nagyon jó. Imádom. Szeretnél egyébként valami zenekarban is majd dobolni? Hát van ilyen álmom is. Hát ha már a gyerekkoromban ilyet álmodtam, és ez most úgy tűnik, hogy megvalósul. Igen, hát egy csapat kerestetik, mondanám bele a kamerába. Azt hittem, hogy ajánlasz egyet. Hát igen, az én férjem, ő zenész, és volt egy zenekar, de most már egy ideje nincsen. Ő nem dobol, úgyhogy akár zenész, ő nem dobol. Nem, ő basszusgitáros volt ebben a zenekarban, de amúgy játszik egy pár hangszeren, de éppen dobon nem. De amikor ő aktívan zenélt egy 4 évig így a zenekarral, azért az megterhelő volt nekünk, mint családnak egyébként. Tehát amikor ő elment este munka után 8-tól vagy 9-től próbálni, és éjfélkor, fél egykor ért haza, és ugye mi Tácon élünk, és Fehérváron volt a próba, akkor azon aggódni, hogy mondjuk télen megcsúszik-e, nem csúszik-e, tehát hogy nekem ez ilyen full stresszes volt, és akkor mindig arra gondoltam, hogy milyen jó lenne, nem lenne, és most hogy nincs, most úgy szeretném, ha lenne, mert láttam, hogy mennyit tölt rajta, hogy ő ezt élvezi, hogy szereti, hogy az is egy közösség, a maga a zenekar, hogy aztán amikor koncertek vannak, akkor ugye egy ajándék annak a közönségnek, aki hallgatja, és ez most nincs, úgyhogy... De én még ott nem tartok, tehát még ezzel ajándékozni nem tudnék. De ha abba hagyod. De igen, például. Úgyhogy Ákos, neked egy koncertet. Köszönöm. Kezdjük az abba hagyással. Te egyébként hogy kapcsolsz ki? Hát ez jó kérdés. Nem tudom, mert egyébként így nem szoktam mondjuk tévét se nézni, mert a családom azért szeret sorozatokat nézni. Mondjuk most van egy sorozat, amit éppen nézek, de hogy egyébként ez sem. Szerintem nekem így a kikapcsolás az, amikor tényleg, hát most hülyeség ezt mondani, de hogy amikor tényleg azért, és még tehetek valamit, vagy nem tudom. Tehát, hogy néha ez nem teher. Sokszor azért, vagy hát valamikor úgy érzem, hogy az. De hogy egyébként én ebbe is azért tudok így. Igen, ezt tudom, hogy te például akkor főzöl, közben, amikor hazamész, mondjuk akár egy esti műszakból, tehát hogy igen, így nekiállsz így este 8-9 órakor is akár a jó nagy családnak lefőzni a másnapi ebédet. Igen, de mondjuk így, hogy szeretek főzni, ezért egy lehet egy kikapcsolódás is tényleg, vagy tényleg, tehát főleg, hogyha még ízlik is nekik, akkor az külön öröm. És te hogy kapcsolsz ki? Hát, hogyha már a futás szóba került, én 40 éves voltam, amikor elkezdtem futni, mert hát a gyerekeim voltak azok, akik rávettek. Én előtt egyébként örök életemben utáltam futni. Tehát az, hogy én fussak, az elképzelhetetlen volt. De a gyerekeim rávettek, ők akkor még aktívan atletizáltak, és akkor így indult, és azóta meg nem hagytam abba. És tényleg azt tudom mondani, hogy nagyon jó. Én nagyon szeretek egyedül futni, tehát nem feltétlen csapatba. Annak is megvan a maga előnye, amikor az ember beszélget közben egyebek, de amikor az ember egyedül fut, akkor sokan mondják, hogy monoton. Viszont arra, hogy az ember így egyrészt kiszellőztesse a fejét, másrészt mondjuk fölkészüljön olyan dolgokra, ami másnap, harmadnap, negyednap lesz. Én például ilyenkor szoktam összerakni, amikor valamilyen helyen vagy előadást kell tartanom, beszélnem kell, vagy egyebek, akkor ilyenkor szoktam összerakni, hogy akkor miről szeretnék beszélni, mit szeretnék mondani, egyebek.
Úgyhogy én ezt kifejezetten ilyen szempontból élvezem, meg hát ugye próbálom feszegetni a határaimat, hogy hol van az, ameddig még el tudok menni, mindig egy kicsit többet, ilyen kisebb célokat kitűzni. És talán nekem ez az egyik ilyen kikapcsolódási pontom. És ugye én viszonylag egyszerű helyzetben vagyok, mert ugye a lányok érén megyek általában edzés végére, ráadásul a nagyobbik lányom jó atletizál, tehát ott van a Bregyóba, nekem csak annyit kell tennem, hogy hamarabb megyek érte, és amíg ő is fut, addig én is futok, utána szépen hazamegyünk, úgyhogy ez nekem adott is az időpont, tehát viszonylag fixen be van építve a napi rendembe, hogy mikor tudok futni. Na akkor a logisztika az jól működik. Most eddig beszéltünk a kellemes családi háttérről, kicsit azért beszéljünk a munkáról is, hiszen azért is ismernek titeket itt a városban, mert hát elég felelősségteljes munkát végeztek mindannyian, ahogy ezt már beszéltük. Hát a Depóniához hogy jöttél? Hogy kerültél oda? És hát ugye most már jó régóta vezeted. Igen, régóta, néhány nappal ezelőtt volt 9 éve, hogy vezetem, és mondhatom, hogy újból visszakerültem ide, mert 10 éves kihagyást megelőzően én 7 évet itt dolgoztam egyébként. Én valójában a pályámat is itt kezdtem 1994-ben. Akkor még ugye Székomnak hívták az elődöt, és ugye nekem az eredeti szakmám kertészmérnök. Én a városi üzemeltetésbe, parkfenntartásba kerültem annak idején kezdő mérnökként. Aztán utána közgazdasági diplomát is szereztem, és akkor utána már inkább az egyéb területekkel, azt talán azt hiszem jobban is szeretem művelni ezt a második szakmámat. Tehát azokkal foglalkoztam. Utána majdnem pontosan 10 évig én dolgoztam Budapesten, hasonlóan Ákoshoz, de dolgoztam külföldön is 3,5 éven keresztül. Aztán ismét Budapesten, és akkor szerencsére 9 évvel ezelőtt volt egy megkeresés, aminek nem tudtam ellenállni. Én nagyon szerettem a várost, én nagyon szerettem korábban is itt dolgozni, és ennek nagyon megörültem. Ahogy Ákos is mondta, nagyon-nagyon nehéz messze dolgozni. Ha csak Budapesten is egyébként, tehát a napi egy-egy óra, vagy hát Pestre járva inkább másfél-két-két óra, azért ez nem egyszerű dolog. Úgyhogy én ennek örültem, és akkor 2011 óta eddig még vezetem a társaságot, illetve ugye ez 2013-ban ebből az egy szemdepóniából már lett még egy cég, a Continuum a Kft., ugye másik hulladékgazdálkodással foglalkozó cég a városnak, ezt is én vezetem, tehát igazából kettő cég van rám bízva. És hány ember? Összesen 250. Az nem kevés. Ez sok. Igen. Hát azért igen, felelősséggel sok. Jár napi én szinten. Azt gondolom, hogy azért gondolom, ez hogy nálatok azért nem úgy van, hogy minden nap megnyugodhatunk, hogy megvan ez a pozíciónk, tehát hogy azért a mai nap ez mindenhol bizonytalan, ugye? Én azt gondolom, az idei év az ugye abszolút amúgy is mindent felülír, másfelől pedig hát ezekben a tevékenységekben azért azt gondolom manapság közszolgáltatásban nincs nagyon megnyugvás. Tehát itt folyamatos átalakulás, átszervezés, jogszabályi változások, ezek 8 éve nagyjából a mi esetünkben folyamatosan vannak, és ezeknek itt mindig meg kell újulni a cég szervezetét illetően. Nálunk folyamatos átszervezés van, folyamatosan valami történik. És ezek nyilván mind mindennapos felelős döntések. Összességében eddig talán azt gondolom, hogy jól sikerültek, úgyhogy ilyen szempontból azt gondolom, hogy eddig oké, de mindig jön egy új nap, és azon ismét meg kell felelni. Tehát az, hogy tegnap előtt ez jól ment, ez nincs rá garancia, hogy ez ezután is. Tehát nagyon ott kell lenni. Mint ahogy ott kell lenni nálunk is, ugye itt a televíziózás is egy ilyen terület, vagy hát hasonló, már össze sem lehet hasonlítani, de azért felelősségünk nekünk is van, nem is kevés. Hát mi azért már elég régóta ismerjük egymást, ugye már nekem is lassan ne is mondjuk. Mondjuk, hogy hány éve dolgozunk. Hát nem úgy dolgozunk együtt, ugye, mert te neked volt egy hosszabb kihagyásod, ugye itt a gyerekek miatt, de hát azért már elég régóta, és hát nem tudom, meséld el azt, hogy csöppentél bele. Én mindig azt tudtam, hogy te egy nagyon jó szerkesztő riporter vagy. Hát köszönöm szépen. Hát én gyakornokként kerültem ide, akkor voltam végzős még a főiskolán, és hát betelefonáltam, hogy akkor én jönnék. És akkor jöttem gyakornoknak, nagyon kedvesen fogadtak, volt egy mentorunk, a Látványi Vikivel együtt kerültünk körülbelül egy időben ide, volt egy nagyon-nagyon jó mentorunk, és
Az első anyagom a sajnos egy baleset volt, tehát hogy amikor én így elkezdhettem dolgozni, hogy már nem csak gyakornokként csak kimegyek és figyelek, hanem hogy tényleg már írhattam úgy anyagot, az egy baleset volt, és onnantól kezdve én bekapcsolódtam a tévé életébe, és akkor, amikor itthon voltam csütörtöktől, akkor tudtam járni forgatni hétvégenként, vagy amikor éppen tudtam. És hát egy olyan 2,5 évet dolgoztam, körülbelül itt a tévénél, amikor aztán férhez mentem, és megfogant a babánk, és akkor mi azt úgy gondoltuk a férjemmel, hogy sokkal nyugodtabb az, hogyha én már így a verandosságom egy idejét azt már úgy töltöm, hogy nem dolgozom. Úgyhogy elég hamar elmentem már így, vagy hát otthon vártam a kisfiamat, és aztán hát jó sok kihagyás után, 14 éves volt a merse, amikor újra bekapcsolódtam itt a tévés életbe. És ami az érdekes, hogy én annak idején azt hittem, hogy nem fér be a család mellé már a tévét. Tehát, hogy én mégiscsak egy pártévesztett vagyok, nem jó helyen vagyok, mert hogy nem fér be egy gyerek mellé sem, mert hogy annyira össze-vissza kellett dolgoznunk, vagy hát össze-vissza voltak a forgatások. És amikor én eljöttem ide interjúzni, hogy mégis itt milyen most a helyzet, akkor viszont egy tök jó rendszert láttam, hogy itt lehet tervezni, hogy van délötös műszak, van délutános műszak, bizony kell hétvégén is dolgozni. És hogyha ott van mellettem a férjem és a szüleim, akkor ez így menni fog. És aztán ez most így egész jól működik egyébként, tehát hogy tényleg sok segítséggel, de hogy azért ez így megy. Egyébként azt elárulod nekünk, hogy melyik része az, amit a legjobban kedvez? A tévében. Tehát mondjuk az újságírást is fejtjük, mert ugye mi újságírók is vagyunk, a tévézést, a műsorvezetés, szerkesztőriporterkedés, vagy akár a napi szerkesztés, amikor te irányítod a stábokat és te küldöd őket forgatni. Én leginkább szerkesztőriporternek szeretek lenni, és leginkább a híradót. Tehát, hogy nekem így a híradó, amikor így annyira sok helyszínre, annyira sok emberhez, annyira sok információt kapunk mi is, és tudunk közvetíteni, hogy nekem így a híradó, ami nekem így a leg. Persze az is nagyon jó, amikor mondjuk egy magazin műsorban veszek részt, és vagy azt csinálom, és akkor abból születik valami, de nekem valahogy a híradó pont emiatt, hogy annyira sok impulzus éri az embert, amikor kimegy forgatni, meg amikor visszaér annyi élménnyel telve érek vissza, hogy én nem tudom. És egyébként neked vannak kedvenc témáid? Ugye vannak nálunk azért olyan kollégák, akik mondjuk bizonyos területekre, hát nem azt mondom, hogy specializálódnak, mert nem tudunk, mert nem válogathatunk, de van olyan, ami egy kicsit jobban a szívügyünk. Hát neked van olyan? Úgy annyira nincs, úgy nekem úgy minden, tehát hogy már ugye a híradón mondjuk belül. Tehát bármi jöhet, az neked jó. Jó, azért nem, mert mondjuk az ilyen szociálisabb témákban, tehát amik mondjuk, ha kimegyünk egy olyan rendezvényre, ahol mondjuk fogyatékosokkal foglalkoznak, akkor az nagyon meg tud rendíteni. Tehát az első forgatásom, amikor visszakerültem, akkor az egyik nagy áruházban volt egy rendezvény, és én ott sírtam konkrétan, tehát hogy annyira meghatott. Na és akkor tényleg azt gondoltam, hogy na emiatt jó azért, mert hogy egyébként én nem vehetnék részt ilyen eseményeken, hogyha nem lennék mondjuk tévés vagy újságíró, mert hát nem kapnék meghívást mondjuk. Igen. Ákos, te hogy csöppentél ebbe a szakmába? Én mindenképpen azzal szeretném kezdeni, hogyha én nagyon nem bánom egyébként, hogyha nem vagyok nagyon ismert, mert az azt jelenti, hogy jól dolgozunk. Tehát minél kevésbé tudnak az emberek a szép hőről, annál jobban tudjuk végezni a dolgunkat, mert annál kevesebb gond van velünk. Tehát hogyha természetesnek veszik azt, hogy van meleg víz, meg van fűtés, akkor jó, akkor minden rendben van. A kérdésedre visszatérve, én ugye energetikusként végeztem sok-sok évvel ezelőtt még a Műszaki Egyetemen, utána megjártam a multik világát, tehát én dolgoztam francia, angol, német multinál, meg magyar vállalatnál is, és én 2011-ben kaptam TBS hasonlóan egy visszautasíthatatlan meghívást, elhívást, hogy jöjjek ide dolgozni, és akkor én, mint hőszolgáltatási igazgató kezdtem a Szép Hőnél, és 2014 óta töltöm be a cégvezetői feladatkört. Hány embert irányítasz? 230-at, úgyhogy még egy kicsit bővülünk, hogy utolérjük a Deponia Continuus. De mi jobban sietünk. Gyorsan egy pár embert föl kell venni. Én még annyit hadd kérdezek tőletek, hogy és milyen főnökök vagytok? Mert hogy annyira lannának tűntök, csak nem tudom, hogy mi más mondhatnál. Jó, gondolom, ezt nem tőlünk kell kérdezni, hanem a beosztottainktól, mert ők tudnak azt hiszem hiteles képet alkotni rólunk, mert mi most vagy egyik irányba, vagy a másik irányba biztos, hogy elfogultak vagyunk magunkkal szemben. De milyen visszajelzéseket kaptak egyébként? Én nem igazán szeretek ilyenekről beszélni, tehát tényleg azt mondom, hogy azokat kell megkérdezni, akik
őket irányítok, mert én biztos, hogy magamat egészen máshogy látom. Tehát biztos, hogy én elégedetlen vagyok magammal, és tudom azokat a dolgokat, ahol nem úgy kellett volna, nem úgy kéne csinálni, máshogy kellene csinálni. Próbálkozik az ember, mindig megpróbálja újra és újra. Rengeteg dologgal próbálkozunk, aztán hogy sikerül, ki hogy veszi le. Nem gondolom azt, hogy engem is a cégnél mindenki szeretne, mert olyan úgy gondolom, hogy nincsen alapvetően, de igyekszem egy olyan munkahelyi légkört teremteni a saját eszközkészletemmel, amiben a kollégák közösségben élhetik meg azt, hogy a munkahelyen ott vannak, végülis az idejüknek egy jelentős részét ott töltik, és egy jó hangulatban, egy jó közösséget teremtve tudnak dolgozni. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, hogy ezt hogyan próbáljátok megteremteni. Azt tudom, hogy nálatok például rengeteg családi rendezvény van, nálatok is, ugye nálunk is, hogy mi az, ami pluszt tud adni esetleg a dolgozóitoknak? Hát mi évekkel ezelőtt elég tudatosan elkezdtünk azzal foglalkozni, hogy ma már nem elég a munkaerőt csak megszerezni, hanem meg is kell tudni tartani, sőt a jelenlegi munkaerőpiaci helyzetben nagyon nehéz az utánpótlás. Főleg olyan speciális szakmák vannak, amiben nagyon-nagyon nem lehet munkaerőt találni. Tehát nagyon fontos az, hogy a dolgozóknak ne csak egy munkahelyet tudjunk biztosítani, hanem tudjunk egy olyan élményt is adni ezzel együtt, ami ott tartja őket. Tehát amikor ő kap egy másik lehetőséget, elmehetne valahova dolgozni, akkor ne csak azt mérlegelje, hogy most ennyivel és ennyivel többet kapok, és többet tudok hazavinni, hanem azt is mérlegelje egyébként, hogy mit veszít még, amit nem biztos, hogy forintosítani tud. És amikor mi elindítottuk ezt a programot, akkor igen, behoztunk egy csomó családi rendezvényt, ugye családbarát cég vagyunk, erről már van külön bizonyítványunk is, illetve olyan rendezvényeket, ami nem a munkánkkal, tehát nem a közvetlen a munkákhoz kapcsolódik, de ahhoz igen, hogy közösségként működjünk és közösségként dolgozzon a cég. Például ez mondjuk megnyilvánul abban is, hogy tegeződtök, és abszolút. Mindenki baráti igen. Viszonyban van. Hát ebben is megnyilvánul például megnyilvánul abban is, hogy abszolút nyitott ajtók, tehát a vezetés az abszolút nyitott ajtós, tehát bármikor lehet bármelyikünkhöz jönni, bármelyik igazgatóhoz bejönni bármilyen problémával. Megnyilvánul egy csomó programban, amit igyekeztünk összerakni. Csináltunk például egy hűségrendszert, ami egy kicsit így a régi törzsgárda tagságnak és az új dolgoknak a mixe, mert nem csak azt próbáljuk meg értékelni, hogyha valaki ott dolgozik már 5 éve, 10 éve, hanem azt is, aki egy hónapja ott dolgozik, úgyhogy minden hónapban lehet már hűségpontokat gyűjteni, illetve különböző aktivitásokat is értékelünk, tehát hogy valaki hajlandó az egészségért tenni, a közösséget építeni, akkor azért is hűségpontokat adunk, tehát van ilyen rendszerünk is. És mondom, számos olyan intézkedéssel próbáljuk a dolgozókat megtartani, illetve otthon teremteni számukra, ami ott tartja őket. A Dapóniánál hogy van ez? Hát Ákos most ellopta a sót elég rendesen, de az elején olyan szépen beszélt, hogy szerintem ezt én nem is tudnám még csak megismételni sem. Tehát én ugyanúgy gondolkodom én is, hogy ez egy cég életében, és pláne egy közszolgáltató cég életében szerintem nagyon-nagyon fontos. Mi nem biztos, hogy tudunk annyi fizetést adni, mint egy multicégnél vagy egy versenyszférában dolgozónál, de ezek, én is azt látom, hogy ezek nagyon-nagyon fontosak, sőt, talán egyre fontosabbak a munkavállalóink, a kollégáink részére, úgyhogy ebben mi is igyekszünk. Hát mi talán lehet, hogy többet a bulira tesszük a hangsúlyt. Ákos egy komolyabb cég, milyen vidám. Én csak azt szoktam mondani, hogy mi csak vidéki szemetesek vagyunk, tehát nyilván nem teljesen így van. Nálunk elég sok az ilyen, mondjuk ilyen zenés táncos rendezvény. Ugye nekünk ott a Skanzenben az épületünk, ami ilyen vendégházként működik, és ott azért sok ilyen van. Ugye Farsangunk azért az most már lassan nemzetközi hírű. Ott fantasztikus ruhakültemények és mindenféle most már előadások és színjátszó körként működik lassan. Tehát ez is például, de nálunk is ugyanúgy családi nap, ilyen fél éves névnapozások, évvégi rendezvények. Hát most a Dóri majd jó kolléganom jól megszít, mert most nem tudom felsorolni az összeset. De tényleg nagyon-nagyon sok lesz. Igen, az idén ez sajnos. Hát ez 2020, ez egy más év. És azt látom, hogy ez egy nagyon fontos, ugyanakkor azt is látom, nálunk most az elmúlt években elég sok fiatal kolléga érkezett. Nekünk ez nagyon-nagyon fontos, hogy őket is ebbe próbáljuk integrálni. Nem könnyű, de nálunk tényleg egy igazán fontos cél, hogy érezzük magunkat jól munkaidőn túl is, és akkor nincs főnök beosztotti viszony igazából. Akkor tényleg ott nagyjából mindenki egyenlő, és azt látom, hogy ezt nagyon értékelik a munkatársa. Hát nálunk is igen mozgalmas az élet. Ugye nálunk
hogy mondjam, szóval, hogy nálunk úgy érzem, hogy egyéniségek dolgoznak, és ugye a szerkesztőségünk azért hát nem ritka az, hogy hangoskodás van, ugye? Ezt szerintem elmondhatjuk a nézőknek, hogy nagyon sokszor vitázunk egymással, olyanok vagyunk, mint egy nagy család. Tehát itt nálunk a kiabálás is belefér, meg a nevetgélés, ugye mi nagyon sokat nevetünk, vannak itt ilyen élharcosok, akik viszik egész nap a mókát. Úgyhogy szerintem nálunk nagyon jó a környezet, amiben élünk és mozgunk, mint egy kis család. És azért nagyon sok ilyen különböző olyan összejövetel szokott lenni, amikor mi is egymást tudjuk erősíteni. Igen, de egyébként nekünk ugye nagy a szerkesztőség, sokan vagyunk egy helyen, de én tényleg leginkább azért is járok olyan be, mert hogy annyira jók, tehát hogy tényleg én mindig jól érzem magam, és amikor hazamegyek egy-egy fáradtabb nap után, akkor itt szokták mondani nekem, hogy persze anya, egész nap csak beszélgettél, és azt mondod, hogy el vagy fáradva, tehát hogy sokszor ezt kapom meg, hogy te csak szórakozni jársz be. Akartál volna mondani valamit? Nem, csak ez tetszett, hogy ez a munka és a szórakozás egybeesik. Hát valakinek az. És ugye az a legjobb az egészben, hogyha azt látják kívülről is, hogy ez nekünk szórakozás. Mert egyébként az. Itt majdnem, hogy a műsorunk végéhez értünk, egy nagyon pici pár gondolatot szeretnék így a gyerekekre visszakanyarodva tőletek, hogy esetleg van-e olyan sztori, vagy valami olyan kirívó gyerekes eset, amit úgy elmesélnétek, és mondjuk vicces vagy meghökkentő, vagy ilyesmi. Van-e ilyen kirívó? Hát sajnos nekem van, nálunk ugye 4 gyerek van, hát sportolók is vannak közöttük, ezért hát sokat vagyunk mondjuk a sürgőség, mondjuk így. Tehát azért eltörnek újak. Ezt ismerünk. Ugye neked is hasonlóképpen, és volt egy olyan nagyon rossz sztori, hogy kicsi volt még a Villő, hát nem tudom hány éves lehetett, olyan 5-6, nem több, hát nem a körül, akkor vártam a legkisebb gyereket, a Zsejkét. És előtte 2 héttel volt bent a sürgősségi, mert leesett az emeletes ágyról, és rá 2 hétre megrázta az áram, de úgyhogy volt neki ilyen kis jel a kezén. Így jött, és mondta, hogy éppen tehát kortyolgattam, és jött, hogy anya, nekem van itt egy ilyen. És mondom, de hát hogy került neked ide a kezedre egy ilyen? És mondta, hogy hát megfogtam ezt, és megmutatta, hogy mit akkor ne. Bementem a kórházba vele gyorsan, a sürgősségére, és akkor kérdezték, hogy soha nem szoktak ilyet kérdezni, mert kérdezték, hogy hány gyereke van, és akkor mondtam, hogy 3, de most várom a negyediket. Tehát, hogy ez egy ilyen, ez ilyen munkás sztori egyébként, így a vége, hogy nem lett aztán neki semmi nagy baja, de hogy tényleg az ember azért ennyi gyereknél, hát nem tud mindig ott lenni, na. Tehát, hogy nem tudunk mindig mellettük lenni és figyelni, hogy éppen mit csinálnak. Úgyhogy jó Istennek hála, hogy még semmi nagy tragédia nem történt amúgy. Én nagyon-nagyon klasszikus sztori, és nagyon sokféle mesélem is a legnagyobb fiammal történt, akkor még a panelban laktunk a Tóvároson, és hát valamilyen ilyen hányos hasmenéses vírusos időszak volt, és az Ábel is ebben volt benne, emeletes ágyon aludt, abból így pont rálátott a hetes útra, Balatoni útra, és hát ugye éjszaka egyszer csak azt mondom, apa, hát ugye indulás, ugye első álomból föl kell az ember, startol, mandinerből veszi az ajtókat, és akkor a vérnyomása ott maradt az ágyba, odaérek, Ábel, mi baj van? Hú, hát Ábel sír, minden baja van, ezért, ugye fogom a labort, semmi nem történt, próbálom megnyugtatni, de hát ugye pici volt még, 3 év körül volt talán, és hát nem tudom megnyugtatni, és akkor látom ám, hogy az ablak alatt megy el egy ilyen utcaseprő autó. Ábel, nézd, ott egy utcaseprő autó, ott nézd, gyerek nézi, lekötötte a figyelmét, Franco, na, akkor lehet hagyni itt alul. Éppen visszaaludtam megint, apa, megint ugyanez a ceremónia rohanását, hogy fiam, Jósi, nézd, apa, jön vissza. Mondtam, hogy ez éjszaka nagyon jó. Nálatok. Hát ez most egy ilyen újszerű vicces sztori. A második legkisebb, amikor a dolgát végzi, és ezzel végez, akkor hangosan kiabál, hogy valaki segítsen ezt a tevékenységét befejezni. És akkor úgy gondoltam egy pár héttel ezelőtt, hogy ez annyira jó, hogy ezt telefon hangrögzítőjével felveszem. Aztán utána azt is gondoltam, hogy ezt beállítom. Csengőhangnak. Ez nagyjából egy 2 hete úgy van. Volt már, amikor elnökségi ülésen felejtettem el lehalkítani. Most is az előbb megnéztem, lehalkítottam, 2-szer megnéztem, és letettem ott jó messzire. Már gondolkodom rajta, hogy megváltoztatom. Még nem sikerült.
Hát nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és ilyen jókedvűre sikerült ez a beszélgetés. Nagyon-nagyon sok boldog percet kívánok a gyermekeitekkel, sok-sok szép napot velük, és hát sok sikert a továbbiakban a munkátokhoz. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Önöknek pedig köszönjük szépen, hogy velünk tartottak. Legközelebb is lesz nálatok Mizu, viszontlátásra.